Hölgyeim és uraim, mai adásunk vendége dr. Domján László, orvos kandidátus, az agykontroll magyarországi szakértője. Üdvözlöm, doktor úr! Foglalja helyet! Az agykontroll szót mindenki ismeri. Azért megkérném arra, hogy először definiálja nekünk, hogy pontosan mit jelent. Hát, ha egy mondatban kéne meghatároznom az agykontroll jelentését, azt mondanám, hogy egy olyan tudományos módszer, ami segít rejtett képességeink kiaknázásában azért, hogy hatékonyabban tudjuk megoldani mindenféle problémát. Emellett a stressz kezelését, tehát a feszültség kezelését, levezetését is megtanítja, aminek az az eredménye, hogy sokkal nyugodtabbak, kiegyensúlyozottabbak leszünk. De ha megengedi Ádám, akkor hadd tegyek fel most én két kérdést. Első kérdésem, mi ez? Pisztoly. Úgy van, és mi ez? Ez a stressz. Ez a stressz, láttam, összerezzent Ádám. Ez egy teljesen természetes reakció, hogyha valami nagyot durran, akkor gyorsabban ver a szívünk, összerezzenünk. Ez a stressz. Ez néhány másodperc múlva megnyugszik, tehát visszatér a szívritmus a normális mértékre. Vannak azonban olyan feszültséget okozó tényezők az életünkben, amik állandóan ott vannak, és krónikus stresszben, állandó feszültségben tartanak minket. Nem tudom, tudja-e Ádám, és tudják-e a jelenlévő kedves vendégek, hogy a fejlett országokban a leggyakrabban halált okozó betegségek közül az első hat helyezett bizonyítottan és szorosan összefügg a stresszel. A stressznek, a feszültségnek egyetlen egy igazán hatékony és természetes ellenszere van, és ez a lazítás. Idegen szóval a relaxáció. Ezt azonban meg kell, illetve érdemes megtanulni. Sokáig azt hittük mi orvosok, hogy alapvetően csak kétféle alapvető élettani állapot van, vagy ébren vagyunk, vagy alszunk. A híres Harvard Egyetemen dolgozó Herbert Benson professzor kiderítette azonban, hogy van egy harmadik alapvető élettani állapot, és ez az ellazult, relaxált állapot. Megmérte, hogy mi történik ilyenkor az emberi testben, és döbbenetesen jó dolgok történnek. Kiderült Benson professzor méréseiből, hogy ilyenkor kitágulnak az ereink, tehát sokkal jobb lesz a szervek vérellátása. Ilyenkor ellazult állapotban több oxigén jut agyunkhoz, mint akár mély alvás közben is. Ilyenkor relaxált, ellazult állapotban 18-20%-kal csökken a sejtanyagcsere szint, ami nagyon hasznos, előnyös, alvás közben csak 8-10%-kal. Kiderült, hogy ilyenkor vérünkben csökken a tejsav szint, ami szintén hasznos. Kiderült, hogy a koleszterin szint, ugye a vérzsírok talán legfontosabbika, kb. 30%-kal csökken. Tehát nagyon tanácsolom mindenkinek, tanuljon meg ellazulni. Ezek szerint a relaxációnak vagy a lazításnak ennyire hatása van a biológiai szervezetre? 2 éve végeztünk egy tudományos felmérést. Több mint 1000 ember válaszolt kérésünkre névtelenül. Kiderült, hogy ez a több mint 1000 ember azóta sokkal ritkábban beteg. Körülbelül harmadára csökkent a megbetegedések száma. Kiderült, hogy a gyógyszerfogyasztásuk körülbelül harmadára csökkent. Megjegyzem, a mai gyógyszerárak mellett ez már önmagában komoly pénzmegtakarítást jelent. Azok az eredmények, amiket most látunk, nem csak a rendszeres relaxáció következményei, hanem azoknak a probléma megoldó technikák használatának is a következményei, amiket a 4 napos kurzuson a résztvevők megtanulnak. Ezek a technikák, ezek mik? Mert gondolom a nézők nagy része nem ismeri ezeket. És ha már arról ejtünk szót, hogy mik is ezek a technikák, talán esetleg érdemes lenne arról is beszélni, hogy ezek hogyan alakultak ki. Ezek a technikák tulajdonképpen jó szerszámok, problémákat megoldó mentális eszközök, gondolati technikák. A technikák egyébként José Silva nevéhez fűződnek, egy mexikói származású texasi férfi nevéhez, aki egy pszichológus, Harry McKnight segítségével 22 évi makacs, kitartó kísérletezéssel kifejlesztett több konkrét problémát megoldó technikát. Valójában csak ezért kezdett kísérletezni az elme lehetőségeivel, mert gyerekeinek gyengé ment a tanulás, és nekik akar segíteni, hogy jobban tudjanak tanulni. Hát ezt a célját el is érte, de kiderült menet közben, hogy sokkal többre képes ez az ellazult állapot, néhány egyszerű mentális trükkel. Egyébként tanulás az nagyon könnyen jobbá tehető, van erre most már sok szép magyar példa, és csak az egyik legszebbet elmeséljem. Kaposváron él egy fiatalember, Bank Norbertnek hívják, aki bukdácsolt az iskolában. Elvégezte az agykontrollt, és az ott tanultakat elkezdte használni. Norbert utált tanulni, és utált olvasni. Nem érdekelték a könyvek. Elkezdte programozni magát,
Tehát ezt a feladatot adta a tudatalattiának elméjének, hogy szeresse meg az olvasást, és érdekeljék a könyvek, a tankönyvek. Már néhány napon belül szinte ellenállhatatlan vágyat érzett arra, hogy olvasson. Falni kezdte a könyveket, és a tankönyveit is érdeklődéssel forgatta. Nos, ez a Bank Norbert Kaposváron megtáltosodott, és ahogy ez a bizonyítvány is bizonyítja, mutatja, tiszta jeles diák lett. De megtanulunk más technikákat is ezen a 4 napos kurzuson. Sokaknak gond például az, hogy elaludjanak, hogyha nem jön álom a szemükre. Sokan évek óta altatót szednek. Ez megoldható az alváskontroll technikával. Innen kezdhető nem messze, a Balaton partján él egy kedves idősebb férfi, Feri bácsinak hívják, aki 17 éven keresztül szedett altatót, hogy el tudjon aludni. Végén már marék számra szedte az eunoktit, noxinot, hogy valahogy álom jöjjön a szemére. Megtanult ezt a módszert, ma már mindenféle gyógyszer nélkül úgy alszik, mint a bunda. Megtanuljuk az úgynevezett ébrenlétkontroll technikát, ami egy életmentő hatású technika, hiszen tudjuk mindannyian, hogy milyen iszonyú balesetek történnek amiatt, mert valaki éjjel elálmosodik és elalszik a volán mellett. Aki ezt megtanulja, garantáltan védett lesz tőle, mert 2-3 perc alatt kávé nélkül is, ha tudjuk a módját, fel tudjuk magunkat frissíteni. Megtanulunk egy olyan módszert, amit úgy hívunk fejfájáskontroll, ami a fejfájások 90%-át és a migrének gyakorlatilag csak nem 100%-át gyógyszer nélkül megszünteti. Országszerte sok 100 olyan embert ismerek, akik évtizedes kínzó migrényüktől szabadultak meg hetek, hónapok alatt az agykontroll segítségével. Az egyik kedvencem az álomkontroll. Megmondom, én minden este ilyen izgatottan bújok ágyba. Na, ma éjjel vajon mit vetít tudatalattim? A legizgalmasabb mozi, ami szerintem létezik. És nem csak izgalmas, hanem hasznos is. Például egy kedves ismerősöm, el is hoztam a fényképét, Komjáti Katinak hívják, Budapesten él. Nagyon kellemetlen ilyen allergiás kiütései voltak. Nem tudták kideríteni vizsgálatok, hogy mi okozza az allergiáját. Kati este elalvás előtt beprogramozta, hogy megálmodja, hogy mire allergiás. Éjjel azt álmodta, hogy egy narancsligetben sétál, ahol a fákról ilyen hatalmas nagy narancsok csüngenek. Kiderült, hogy narancsra volt allergiás. Abba hagyta a narancsevést, gyorsan megszűntek a kiütései. Egy hét múlva kíváncsi volt, hogy valóban jó tanácsot kapott-e tudatalattiától az álmon keresztül, vásárolt egy kiló narancsot, megpucolta, egyszerre megette, azonnal ellepték a viszkető kiütések. Tehát kérdezni tudunk bölcsebb részünktől. De ez még semmi. Mondok én még furcsábbat is, hogy hadd csodálkozzon Ádám és a jelenlévők. Nem tudom, előfordult-e Ádámmal, hogy gondolt valamire, és egy barátja magától arról a témáról kezdett el beszélni. Igen, de ezt milyen telepátia szóval jelöltük. Így igaz, a telepátia, magyarul a gondolatátvitel egy létező természeti jelenség. Ma már kísérletek tucatjai bizonyítják, hogy valóban egy létező természeti jelenség. Egyébként ez magyarázza, hogy miért álltak és állnak elő sokszor teljesen távol élő feltalálók, felfedezők egyszerre ugyanazzal a fölismeréssel, ugyanazzal az ötlettel. Ezt azonban használni is lehet. Tehát ez magyarul azt jelzi, hogy az emberi elmék, mondjuk tudatalatti között, mint rádió adóvevők között láthatatlan kapcsolat van. Ha tudjuk a módját, akkor ezen a csatornán keresztül üzenni tudunk például a gyerekeinknek, hogy segítsünk rajtuk. Például le lehet szoktatni gondolati üzenetküldéssel egy gyereket arról, hogy éjszaka bepisiljen. Van egy kedves ismerősöm, történetesen apáca, aki árvaházban dolgozik. Ő a tanfolyam elvégzése után egy hét alatt 12 állami gondozott gyereket szoktatott le az éjszakai bepisilésről. Tudunk gondolatúton üzenni gyerekeinknek, hogy nagyobb kedvel, nagyobb lendülettel tanuljanak. Vagy egy kamasz gyereknek, hogy segítsünk megoldani a problémáját, ami a sajátságos életkora állapota miatt jelentkezik. Vagy, ha valaki adós nekünk pénzzel, és nem akarodzik megadni a pénzt, üzenhetünk neki, hogy legyen kedves, üssön már eszébe, aztán adja meg azt a pénzt, mert szükségünk van rá. Több olyan magyar családot ismerek, ahol a férfi keményen ivott régebben alkoholt, magyarul iszákos volt, a feleség megtanulta az agykontrollt, és kitartó gondolati üzenetküldéssel ért el, hogy a férj kevesebbet igyon, vagy abba hagyja az ivást. Tehát tudunk egymáson, magunkon, szeretteinken, gyerekeinken, felnőtt barátainkon segíteni ezzel a gondolat